Bontják a díszleteket. Ez akár szomorú is lehetne, pedig ezúttal nem az. Mert hamarosan minden megújul. Tartsanak velem és ismerjék meg a TV2 elmúlt 5 évét, és azt, hogy kiket és főleg mit láthatnak majd a jövőben. Csak elöljáróban. Apu 19,5 kiló vagyok. Itt lesz a TV vezető sportriportere. A csatorna legújabb szuperprodukciója. És azt is megtudhatják, hogy a világ legunalmasabb munkája időjósnak lenni Ugandában. Na de haladjunk sorjában. Már csak 1 perc van hátra, amikor a műsorvezetők megpróbálnak teljesen ellazulni. Közben emlékeznek? A dátum 1997. október 4-e szombat, kora reggel. És ez volt a TV2 első riportja. Arról, hogy indul az új csatorna. És ez volt a legelső Tények Stál Judittal és Pálffy Istvánnal. Jó estét kívánok! A Tények az elmúlt 5 évben sokszor számolt be rendkívüli eseményekről. Árvízről, hólavináról, háborúról. Szinte élőben adtuk a viszkis rabló elfogását, és megismerhették Gyulát is, aki akkoriban egy kriptában lakott. Helyszíni tudósításainknak mindig kiemelkedő volt a nézettsége. Ha rendkívüli esemény történt Magyarországon, a legtöbben este a Tényeket választották. Nem beszélve sikeres választási műsorainkról. Amikor politikusaink mindent beleadtak, nézettségünk kiütötte a plafont, igaz, akkoriban kapott mindenki mindent. Szólították, hall engem valaki? Mondok önnek egy évet, a 2000. esztendő. Ennyit a Tények múltjáról, mert ma estétől sok minden megváltozik. Így néz majd ki az új díszlet, és mostantól ez a főcím köszönti majd önöket. Műsorvezetőink Máté Krisztina és Pálffy István lesznek. És ha már itt tartunk, hamarosan indul a Nyom nélkül is. Máté Krisztina új műsora hamarosan a TV2. Teljesen megújul a Jó estét Magyarország. Komoly politikai háttérműsorunkban eddig is történt már jó néhány váratlan esemény. Élő adásban felhívták az Olajbizottság vezetőjét. Kéne dolgozni, most itt csönd a telefonja. Szól a telefonom. Hát mondanám, hogy vegye fel adásba. Kíváncsi vagyok, hogy ki hívja ilyenkor. Igen. Pont a TV2-ben vagyok és adásba, úgyhogy majd később hívjál, légy szíves. Milliós kötelezettségvállalás arra, hogy a gyerekek el tudjanak utazni. A stúdióban kaptak váratlanul 12 millió forintot a meglopott szellemi fogyatékos sportoló gyerekek. Koplárovics Béla, repült a gólod, mint a sirály. Koplárovics Béla. De például itt játszották le Zalaegerszeg hősének, Koplárovics Bélának a himnuszát. A Jó estét Magyarország mától így köszönti önöket. Mostantól állandó főszerkesztő műsorvezetőt is kap a Jó estét Magyarország. Bárdos András saját műsorának díszleteit vizsgálja. Azt mondja, tetszik neki. És szerinte a műsor is fog önöknek. És a végén új kollégánk elárul még egy magánéleti titkot is. A műsorodon kívül biztos sokakat érdekel, hogy hogyan tudsz majd együtt dolgozni a feleségeddel egy tévében, Máté Krisztinával. Elképzelni nem tudom, hogy tudnánk együtt dolgozni, de nem fogunk együtt dolgozni, mert teljesen más az időbeosztásunk. Ő a Tényekben dolgozik, én a Jó estét Magyarországban, és fordítva nem. Úgyhogy hát kevesebbet fogjuk látni egymást, mint eddig, de majd integetünk a Robert Károly körúton. Hétfő délelőtt 10 óra. Az ebben a pici szobában ülő állandó stáb 5 éve készíti önöknek Magyarország legnézettebb magazinműsorát, a Naplót. Miniszterelnök úr ugye 6 nappal az ügy kirobbanása óta, ugye a keddi. Nálunk beszélt először részletesen, szigorúan titkos tiszti múltjáról Medgyessy Péter. Nézd, én sokat rágódtam. A kisgazda kazettabotrányról Tornyán József fia. Alaszk egyébként is a Riportereink beutazták a világot. Római lakásában fogadott minket Csicsolina, aki bejelentette, hogy a kőbányai körzetben elindul a választásokon. A félvilág kíváncsi a kampányára. Végigkövettük a világ utolsó ismert hadifogjának torokszorító hazatérését. Hazádnak rendületlenül
Kameráink rögzítették, ahogy eszébe jut a szózat. Bőség az majd mesélő is. Megy a csakar. Anni. És ahogy visszatér a családjához. Az Anna, aki 1 éves volt. És itt vannak a mi hétköznapi hőseink, akik ugyan nem látszanak, de akik nélkül nincs adás. Operatőreink a világ legextrémebb helyein is megállták a helyüket. Talán Csaba készítette a legnézettebb riportunkat. A leprásokról forgatott képeit 3,5 millióan látták. Csaba ekkor félt a legjobban. Az elmúlt 5 évben számomra a legrizikósabb forgatás a lepratelep volt. Nem tudtam mit kezdeni azokkal az emberekkel, akik hirtelen körülvettek minket és nyújtott kézzel közeledtek. Nem tudtam, hogy kell ezt a helyzetet kezelni. Ő volt a legveszélyesebb helyen. Varga Gábor operatőr döbbenetes felvételei segítségével olyan tájakra is eljuthattak, ahová senki sem jár. Megismerhették például a csernobili halálzónát. Vannak ilyen hirtelen megijedések, amikor az ember hazatér, és akkor azt mondja, hogy túl vagyok rajta, most már csak nevetek az egészen. Ilyen volt Afganisztánban, aknamezős, meg egyéb történetek. De hát hála Istennek mind a kettőt túlvészeltem, de mondom, Csernobil azért sajnos, hogy minden éjjel előjön, és egy kicsit motoszkál bennem. És hogy ne legyünk ennyire szomorúak, mutatok egy félre sikerült felvételt is a műsor történetéből. Önök gyakran láthatnak ilyen jeleneteket, amikor operatőr kollégánk megkéri a riportalanyt, hogy sétáljon a kamera előtt, hogy legyen idő bemutatni őt. Nos, ez Mocsoládon pontosan így sikerült. Itt a kert. Vissza a naplóhoz. Ő a műsor arca. Ő vezette, és ő fogja vezetni a naplót, no persze télen azért hosszú nadrágban. Svábi András azt mondja, ma már el sem tudná képzelni az életét napló nélkül. Mi a sikertitka? Nem tudom. Komolyan mondom, nem tudom. Lehet, hogy az a titka, hogy nem tudom, hogy mi a sikertitka, ugyanis talán semmi más, mint hogy normális és jó műsorokat szeretnénk a kollégáimmal együtt készíteni hétről hétre, amiről mi úgy gondoljuk, hogy azt a néző honorálja, és hogy honorálja a néző, hogyha jó egy műsor, úgyhogy oda kapcsol. Megújul a sportosztály is. Az elmúlt 5 évben számtalan emlékezetes sporteseményről számoltunk be. Tudósítóink segítségével végigkövethették a Sydney olimpiát, láthattak remek gólokat a focipályáról, a palánkok alól és a medencéből, és mi közvetítettük önöknek a botrányba fulladt vízilabda bajnoki döntőt is. És hadd beszéljek egy kicsit haza, nálunk láthatták a 110-szeres válogatott Zsolnai Gyöngyi pályafutásának legutolsó kosarát, amelyet a bajnoki döntő utolsó másodpercében dobott elképesztő módon. Hát nagyon szeretek az abbaszámokra táncolni, meg komoly zenére is nagyon szeretek. Egyik kedvencem van a Csajkovszky bémol zongora verseny. Ugrunk az időben visszafelé. Ő már a TV2 vezető sportriportere, Zuzu, akit egy norvég dokumentumfilm főszereplőjeként ismert meg a világ. Ugye nem is tudta? Apu 19-es fél kiló vagyok. Zuzu a film után fényes karriert futott be, 10-szeres magyar bajnok és olimpikon tornász lett. Megőrzöm az állásodat még egy darabig. És ő Zuzu, vagyis Csisztú Zsuzsa most. Bájos műsorvezetőnk ma is tökéletesen megérteti magát a sport nagyjaival. Amikor a pályámat elkezdtem, akkor volt igazából nagy segítség, hogy egy akkor még viszonylag szokatlan jelenségnek számító ifjú hölgy, ugye, aki a férfi sportriporter kollégák között bukkant fel, és kereste a helyét, akkor azért az mindenképpen egy kapaszkodó volt, hogy a sportolók hozzám való viszonyulása egészen másmilyen volt, hiszen úgy kezeltek, mint egyet maguk közül.